Halló? Csak azért hívlak, hogy akkor menjünk. És jönnek? Jönnek. Boldog Boldog évet. Csókolom. Valahogy tisztán láttam, hogy ennek az egésznek vége. Minek? Szóval azért vannak ezek a ilyen dolgok. Olyan, mintha ő a folyó egyik partján lenne, én meg a másikon. Nekem igenis azt kell, hogy rám figyeljenek, hogy engem akarjanak. Ilyen az élet sajnos. Ennyi szenvedés és ennyi nem szenvedés. Nem is tudom, hogy mikor kaptam utoljára virágot. Most kaptál a születésnapodra egy kurva nagy orhideát. Akkor ez van. Ez van. Még egy kör? Na igen. Mi a baj? Hova siettek? Nem szeretsz? Jobban vagy? És akkor szerintem most mit csináljak? Miről beszélgessünk? Mi esne jól? Semmi. Még egyszer boldog névnapot. Egészségetekre.